József Attila Tiszta szívvel című versét hallották Jabronka Richárd fiatal amatőr színjátszó előadásában, hiszen ne felejtsük el, hogy április 11-e József Attila születésnapja, a mai nap tehát a költészet napja is egyben. Most 4 hozzászóló, 4 károsult fog következni, az ő történeteiket, személyes sorsukat fogják meghallgatni, fogják önöknek elmondani. Elsőként Balog Mária, kvesztor károsult. Jó napot kívánok! Köszönöm, hogy eljöttek és kiállnak mellettünk. Miért is bíztam a kvesztorban? Mindig azt lehetett hallani, hogy a külföldi bankok kivonulnak. Ezért nem hozzájuk mentem. Inkább a kvesztort választottam, mert ők büszkén mondták, 100%-ban magyar tulajdon a cég, hogy már 25 éves, és hogy jó kapcsolataik a kormánypártokkal. A róluk szóló cikkekben nem volt semmi elmarasztaló, csak jó dolgokat lehetett róluk olvasni. Így aztán rájuk bíztam mindazt, amit eddig félre tudtam tenni. El sem hittem, amikor a kvesztorirodában, a hírekben azt mondták, hogy a jelentős múltú kormányközeli pénzintézet tönkrement. Mi lesz most a megtakarított pénzünkkel? Mi lesz a családommal? Mi lesz velem? Napról napra elkeseredettebb vagyok. Egyre kevésbé bízok, hogy visszakapom az ellopott pénzünket. Hetek teltek el, és a botrány kirobbanás óta semmi nem történt, semmit nem kaptunk az ígéreten kívül. Azt kérném a politikusoktól, hogy ezúttal tényleg fogjanak össze, álljanak mellénk, segítsenek bennünket. A kormány előbb adjon vissza minden ellopott forintot nekünk, és utána hajtsa be azt a bűnös brókerektől. Van még egy kérésem és egy javaslatom. Kérem a politikusokat, tegyenek meg mindent azért, hogy ilyen soha többé ne fordulhasson elő. Ne lophassák el a befektetők megtakarítását. Javaslatom pedig az, hogy a kvesztor ingatlanait és ingóságait tartsa meg a kormány és a Nemzeti Bank, és ezeket is felhasználva teremtsen új munkahelyeket. Még egyszer köszönöm, hogy eljöttek és meghallgattak.